kérdéssel kezdődik. Mire vársz? Szia! De klassz, hogy itt vagy és hallgatod. Gergesi Éva vagyok, azzal a podcasttal, ami segít, hogy újra ragyogj, és segít, hogy újra felfedezd a saját képességeidet és lehetőségeidet. Ebben az első részben mesélni szeretnék magamról, hogy én hogyan jutottam el onnan, hogy 30 évesen takarékbetétkönyvet nyitottam, és gyűjtöttem a temetésemre, odáig, hogy igent mondtam az életre. Mielőtt igazán belekezdenék, szeretném, ha tudnád, hogy nagyon-nagyon izgulok. Nem vagyok előadóművész, egy pont ugyanolyan ember vagyok, mint te, aki hallgatod. Nagyon sok podcastot hallgattam, és hallgatok a mai napig az önfejlesztés témában főleg. Aztán hoztam egy döntést, hogy én szeretnék egy podcast sorozatot készíteni neked, hogy magammal vigyelek azon az úton, amin én jó pár évvel ezelőtt elindultam, és amin a mai napig megyek. Vágjunk bele! Érzéseim szerint, amikor én ezen a személyiségfejlődés úton elindultam, vagy a személyiségfejlődés útján elindultam, határozottan mindig mindenkinek azt mondtam, hogy egy nagyon harmonikus, gyönyörű gyerekkorom volt. Aztán az utamon kiderült, hogy azért ebben a harmóniában és csodaszép gyerekkorban is bőven volt olyan, amiért rám a személyiségfejlesztés és fejlődés útja várt. Szóval 19 éves voltam, amikor meghalt az imádott apukám egyik napról a másikra szinte, és néhány évvel később az imádott anyukám, aki már nagyon sok-sok éve beteg volt, mind a ketten az 50-es éveik elején rákban haltak meg, és amikor azt gondoltam, hogy ennél rosszabb velem nem történhet, kiderült, hogy a házasságom is zátonyra futott. Így alakult, hogy a 20-as éveim elején én már 2 gyerekét egyedül nevelő édesanyja lettem, majd egy hirtelen ötlettől vezérelve kimenekültem a gyerekekkel Németországba, azzal a berögzött gondolattal a fejembe, hogy én nem érdemlem meg a boldogságot. De hiszen ez csak egy gondolat. Tudtad, hogy naponta 60-80 ezer gondolat fut át az agyunkon, és hogy ennek a legnagyobb százaléka naponta ismétlődik, és negatív. Másik fontos adat, hogy a gondolataink 5%-a tudatos, és 95%-a tudat alatti. Tehát, ha eddig azt gondoltad, hogy te irányítod az életed, el kell, hogy keserítselek, a gondolataid irányítják. Az a 95% tudat alatti, ő irányítja. Van az agyunknak egy olyan képessége, hogyha egy kérdést negatívan fogalmazol meg, hogy miért pont nekem nincs társam, vagy miért ilyen nehéz és kilátástalan az életem. Az agyunk azonnal ontja a negatív válaszokat, viszont ha egy kérdést pozitívan teszel fel, vagy egy pozitív kérdést teszel fel, miért lehetek hálás, vagy kiért lehetek ma hálás a környezetemben? Azonnal kapod a pozitív válaszokat. Ezért nem mindegy, hogy milyen gondolataid vannak elalvás előtt, és melyek az első gondolataid, miután felébredtél. 30 évesen takarékbetétkönyvet nyitottam, és gyűjtöttem a temetésemre, mert meggyőződésem volt, hogy én is az 50-es éveimben meghalok rákba, ugyanúgy, mint a szüleim, és tudtam, hogy a gyerekeim még kicsik lesznek, és nem akartam a temetés költségeit a gyerekekre hagyni, mint ahogy ezt annó az anyukám sem tette. A 30-as éveimben én már csak funkcionáltam, úgy éltem, mint egy robot reggeltől estig. Csak dolgoztam, a szeretetet, az elismerést a környezetemtől vártam, és nagyon sok év telt így el, és én minden áldott nap újra és újra csak azt vártam, hogy végre megkapjam a halálos ítéletet, a rákdiagnózist. Rengeteget költöztünk, rengeteg munkahelyem volt, mindig azt hittem, hogy az új környezet megváltoztatja az érzéseimet, de hosszabb, rövidebb idő után újra őrületes erővel érzékeltem a bennem lévő űrt, ezt a fekete lyukat, ami tátongott. Egyre szomorúbb és belekeseredettebb voltam az életembe. Nem sikerült új családot alapítani, nem lett több gyerekem, éreztem, hogy már futok ki az időből, és
egyszerűen a szomorúság olyan elementáris erővel tört rám, illetve volt már rajtam évek óta, hogy feketébe jártam, tényleg a világ legszomorúbb emberének éreztem magam. Aztán sok-sok év elteltével egyszer csak felfedeztem egy táblát, amin az állt, hogy normális akarsz lenni, vagy boldog. Tehát, hogy olyan akarsz lenni, mint a többi, vagy boldog. Ez a tábla egy személyiségfejlesztő tanfolyamra hívta fel a figyelmet, és egyszerűen nem tudtam kiverni a fejemből ezt az egészet. Annyira próbáltam értelmezni ezt a mondatot, mint ahogy talán most te is teszed, és egyszerűen ott ragad benne a kis agyamba. De amióta az eszemet tudom, úgy éltem, hogy én nagyon szegény vagyok, nekem nincs pénzem, nem engedhetek meg magamnak semmit, örökké hiánygondolkodásban voltam. Az anyukám mindig azt mondta, hogy mindenki gazdagabb nálunk, ha 10 fillérrel is, de mindenki gazdagabb. Mi nagyon szegények vagyunk, semmit nem engedhetünk meg magunknak, és akárhogy is már felnőtt ember voltam, egy 2 gyerekes családanya, ez olyan szinten égett bele az összes sejtembe, hogy eszembe nem jutott ezen gondolkodni, hogy esetleg ez nem így van, és hogy ezt láthatnám másképp is, és meggyőződésem volt, hogy én egy ilyen tanfolyamon egyszerűen nem tudok részt venni, aztán a kislányom megelégelte a nyavajgásomat egyszer, és azt mondta, hogy évek óta gyűjtesz a temetésedre egy takarékbetétkönyvben, mi lenne, ha megnéznéd, mennyi pénz van benne, lehet, hogy már elég is lenne erre a tanfolyamra. Hát így alakult, hogy ha hiszitek, ha nem, centre pontosan az az összeg állt benne, ami az első fél évre, amiből az első fél évet ki tudtam fizetni erre a tanfolyamra. És így szüntettem meg a betétkönyvemet, amit gyűjtöttem a temetésemre, és akkor még nem tudtam, de ma már tudom, hogy én akkor igent mondtam az életre. Én ezen a tanfolyamon tanultam meg, illetve ez a tanfolyam hívta fel a figyelmemet arra, hogy én vagyok a legfontosabb személy a saját életemben. Amikor ezt az első órában megkérdezte tőlem a tanár, hogy Éva, ki a legfontosabb ember az életedbe? Hát mit mond egy édesanyja? Természetesen, hogy a gyerekeim. És ő erre azt mondta, hogy töröl, te vagy a legfontosabb ember a saját életedbe. Én csak így néztem megszeppenve, és azt hittem, hogy nem jó helyen ülök. És viszont ma már a legmélyebb álmomból fölébresztve is tudom, hogy én vagyok a legfontosabb személye a saját életembe, hogy ha én boldog vagyok, akkor a gyerekeim is boldogok. Ha én tudom ápolni a saját belső virágos kertemet, akkor azt az illatot az egész környezetem érzi. Szóval hosszú, fájdalmas évek következtek a személyiségfejlesztés útján, de ma már tudom, hogy én teremtem meg az életem, hogy én vagyok a legfontosabb személy a saját életemben, hogy ez az út rádöbbentett, hogy nem az életemmel, hanem a vele kapcsolatos gondolataimmal volt a baj. Pár évvel ezelőtt egy karácsonyi patchwork vacsoránál az a tanmese hangzott el a gyerekeknek, hogy ne keressétek a teljes boldogságot, mert teljes boldogság nem létezik, csak boldog pillanatok vannak, és abból kell minél többet összegyűjtenünk. Ha engem ma megkérdez valaki, hogy mi az én, vagy mik az én boldog pillanataim, hát legelsőre persze azt mondom, hogy amikor bármelyik gyerekemhez megérkezek, és az unokáim a nyakamba ugranak, hát annál nagyobb boldogság talán nincs is. Aztán ugyanolyan boldog tudok lenni, hogyha együtt ülünk az asztalnál, a gyerekek, a párjaik, az unokáim, mindenki egyszerre beszél, egy patchwork vacsora, ilyen igazi olaszos egymástól kiabálása, az egyszerűen hihetetlen mennyiségű boldogsághormont spriccel az agyamba, de ugyanennyire örülök, amikor a családom 10 pontosra értékeli az új recept alapján készült túrótortámat,
És ugyan ennyire tudok örülni, amikor teljesen egyedül sétálok az erdőben, amikor megölelek egy fát, amikor csak én vagyok és a természet. Vagy egy coachingülés után, amikor látom a kliensem arcán azt a megértést és megérkezést, hogy mit élt át egy ülés alatt. Mik a te boldog pillanataid? Én hálanaplót vezetek, hogy minden este tudatosítsam magamban azt a rengeteg jót, ami körülvesz. A figyelmemet a bőségre fordítom, és ma már tudom, hogy a bőség nem csak a pénzt jelenti. Nekem elsősorban az érzelmi bőséget, hogy a szomorúság, a fájdalom, a bizonytalanság mellett ma már mekkora helyet kap az öröm, a vidámság, a boldogság. A munkám által szeretetet adok, és rengeteg szeretetet kapok. A szeretet energiája a legmagasabb rezgésű energia. A szeretet gyógyít. Évek óta boldogan ébredek, és ha ezt én elértem, te is meg tudod csinálni, hiszen minden egy döntéssel kezdődik. Mire vársz? És ahogy az intróban hallottad, ez a podcast azért született, mert megérdemled a boldogságot, és ehhez semmi másra nincs szükség, csak rád. Remélem, hogy a saját életutam, a történetemmel inspirálni tudtalak, és szívesen hallgatod a következő részt tovább, ahol erről a számomra olyan fontos érzésről szeretnék beszélni, a boldogságról. Hogy szerintem mi a boldogság 4 alappillére, hogy fókuszálhatsz egyre jobban a téged körülvevő pozitív dolgokra, hogy a boldogság miért csak a mostban kereshető. Köszönöm, hogy végighallgattál, hálás vagyok, hogy létezel, hogy velem tartasz ezen az úton, és ezáltal mind jobban ragyogsz, mert a te sugaraid teszik a világot egyre fényesebbé.